Vasárnap a Vértes agórájában elsősorban a fiatalabb korosztályt várták farsangi programokra. A Malacságok második napja igazi családi délutánt hozott itt a Vértes agórájában, és hát remek időt, úgyhogy úgy tűnik nagyon jól dolgozunk. A téli népi hagyományok köré épül ez a mai délután, és természetesen kapcsolódunk a Malacságokhoz is. A Magor Magyarjai Hagyományőrző Egyesületnek köszönhetően több mint 50 különféle népi játék, fajáték van itt az agórában, amit kipróbálhatnak a gyerekek és a felnőttek is. Így aztán van malac puzzle, aztán tavaly óriási sikere volt a sál akciónknak, amivel rekorder is lett Tatabánya, úgyhogy természetesen Hizzon a malac címmel ez a kis akciónk most is működik, úgyhogy ezt a rekordsálat lehet tekerni egy malac köré. Továbbá itt az aulában busók, fakörhinta, arcfestés, és hát egy csomó érdekes játékot vonultatunk fel. Ja, is lesz természetesen kiszebáb is, kiszebáb táncoltatás. A Magor Magyarjai Egyesület ugye ezt a sok-sok játékot ezt úgy próbálja egy felfűzni, hogy egy kis pontgyűjtő kártyát kapnak a gyerekek a belépéskor, és akik különféle játékokon kipróbálják magukat, azok kis pontokat gyűjthetnek, és kapnak egy kis nyakláncot ajándékba. A farsangi játszóházban a legnagyobb sikert a különböző fajátékok aratták, köztük olyanok is, amiket idáig nem sok gyerek látott Tatabányán. A Magor Magyarjai Hagyományőrző Egyesület tagjai Jászkora Jenőről jöttek el hozzánk, és hozták el játékaikat. Sokan a történelemben abban nem mennek vissza annyira, hogy Hunor és Magor, ugye Nimród ősapáknak a kettő gyermeke, ez a csodaszarvas ülőzte ebbe a hazába bele, kergette, nem találta meg, nem tudta lelőni. Tehát ez ezért lett Magor, Magyarjai Hagyományőrző Egyesület. Szeretik a játékainkat, tehát tulajdonképpen úgymond majdnem, hogy szájhagymány útján jövünk, megyünk az országban. 30 féle játék van, ami készségfejlesztő játék, ami ügyességi játék, és ki lehet őket próbálni, plusz körhinta, plusz lent van a fonó. Tehát tulajdonképpen ez több mint 50 féle játék, amit hoztunk, bőven több. Tehát csak amit ugye, ami úgymond egy feladat egy csemetének, egy gyermeknek, az 30 féle játék. A többi az már csak bónusz hozzá.